Az érzelmek nagyon egyszerűek. Éhes vagyok, fáradt vagyok, szomorú vagyok, dühös vagyok. Nincs olyan, hogy egy érzés nem jogos. Elhagyatott vagyok, visszautasított vagyok, bántalmazott vagyok. Ezek értelmezések. Miért olyan fontos a megkülönböztetésük? Mivel az értelmezések megvizsgálhatóak, az érzések pedig validak, jogosak. Nem szállhatunk vitába egy érzéssel. Amennyiben valaki odajön hozzám és azt mondja, Reni, dühös vagyok, nem fogom rá azt mondani, hogy nem vagy dühös. Viszont, hogyha valaki odajön hozzám és azt mondja, visszautasítottnak érzem magam, akkor mondhatom neki azt, nézd, ez nem egy érzés, ez egy értelmezés, és akkor már tudunk erről beszélni. Máté Gábornak a módszerével, az együttérző feltárásnak a segítségével megértettem, hogy a munkám nem az, hogy érvényesítsem mások értelmezéseit, hanem hogy segítsek az embereknek megérteni, milyen jelentést tulajdonítanak a történéseknek. Az érzelmekkel tudunk dolgozni, hiszen azok a jelen pillanatban is velünk vannak, a történések pedig már elmúltak, azokkal nem tudunk mit tenni. Gondolj csak bele, ha valaki azt mondja, a férjem elhagyott, az igencsak máshogy hallatszik, mint hogyha azt mondaná, a férjem elment és összeköltözött mással. A második állítás egy tény, az elsőben pedig elhangzik a szó, hogy elhagyott. Kit lehet elhagyni? Egy kisgyereket. Amennyiben az elsőt használjuk, abban nem csak, hogy egy gyermekmódban ragadva vagyunk, hanem bekapcsol egy hiedelemrendszerünk is. Mégpedig az, hogy értéktelen vagyok, ha el tudnak engem hagyni. Ezért nagyon fontos a megkülönböztetésük.